jónak lenni egy rossz világban, sétálni télen kigombolt kabátban, szalonnát szólni fagyaságra, nem vadászni nyúlra, pálcára. Koltus kezébe kenyeret nyomni, csábítók között hűnek maradni, házad kapuját kitárni, hadd jöjjön hozzád akárki. Kisgyermek könnyét letörölni, senkivel soha nem pörölni, dermet felébért hajolni porkahóba, más baját sosem hozni szóba. Békét, nyugalmat, szépséget akarni, adni, adni, mindig csak adni. Tökéletesre lelni egy madár dalában, lehet-e jónak lenni egy rossz világban? Tanultátok az iskolában is. Ugyanakkor az iskolában süket, duma, alapján unalmas már az az egész. Hogy beszél? Szégyeld magad! Hogy beszélek? Így beszélek. Talán nincs igazam, apu? Na-na, amit mondtál, az bizonyos szempontból igaz, de ahogy mondtad, ugye. Nekem erre nincs időm, el kell mennem a vacsoráért az étterembe. Menjetek be a szobátokba tévézni, vagy telefonozni. Anya, akkor mesél, te körmeshez kell mennem. Sziasztok! Csodálatosan szép éjszaka volt. Az egészeget egy földön túli fény töltötte be, amelyet sem az előtt, sem az utca nem látott ember fiat. A városka szűk, tekervényes utcái, fiatal ember vár motorkát, küszöbről küszöbre, szállás keresve. Mindenki láthatta, hogy alig állnak a lábukon, de... Mindenki láthatta volna, papa? Mindenki láthatta volna. Igazad van, Kori, de senki nem akarta látni. Mindenütt elutasították őket, mert az emberek... Buták és önzők. Úgy van. És sajnos ezen sem változott semmi azóta. Ó, ha tudták volna. Sokan jönnek ide az összeírásra, Augustus római császár parancsára. Torong majd a csőcselés, előkelő nemes. Csak olyat fogadunk be, aki érdemes. Olyat, aki gazdag, vagy aki hatalmas. Hírünket növelni nagyon is alkalmas. Jó estét, fogadós, Názáretből jöttünk. Fárasztó, hosszú út van bizony mögött. Kisgyermeket várunk, annak kell a szállás. Áldjon meg az Isten, téged és a házat. Részünkre akadik, ugye hely van állva. Észnél én mit felelsz? Nincs ezeknek pénzük. Kéréseteket nagyon jól megértjük, de nincs a házban, oly sok most a vendég. Tehát az istállóban egy zukocska lesz még. Meg! Pastorom, pastorom,
mindenki, ki a földet lakja. Megszületett Krisztus, kárhozattal megment, öröm van a mennyben, újjongás van itt lent. Ez karácsony napján örömünk forrása, hogy van a világnak dicső messiása. Jártak, ti is lássátok a csodát, kicsiknek nagyoknak üdvösséget ad. Hallod örül az angyal szó? Pásztorok, ne féljetek, utánam siessetek, mert melyen fájban, barnok jászolában üdvözítünk született. Nosza, siessünk már! Van az a külső szomár? Sajtod vagy él az újjadba? Egy szép bárányt a nyakadba. Kell a garágra a tüzet, forra édes tejet. Én egy kis mézet viszek, mellé friss fajat teszek. Pásztorok, eljünk fel, hamar induljunk el. Betlehem városába, rongyos is állócskába. Siessünk, ne késünk, hogy még ezzel éjjel odaérhessünk. Pásztortársak, mi az a fény előben? Én ilyet még nem láttam, bár sok időt szolgáltam. Ha én gazdag lennék, kincset aranyat vinnék. De aranyat nem hozhatok, mert szegény pásztor vagyok. Adjon Isten szép jó estét, keressük a kisgyerekét. Jó helyen jártok, itt van, de halkabban, mert alszik. Hoztunk neki ajándékot, én bálványt. Én mézet. Én sajtot. Megnyitom a szívem, s befogadlak téged, fogadj be a mennybe, te adj üdvösséget. Napkeletről is elindult hála bels, hogy eljuss a Betlehembe. Gyertek, világítok nektek, és vezetlek benneteket. A keleti bölcsek vagyunk, a megváltót keresünk. Én boldogná vagyok. Hódolok előtted királyok nevében, méghet nem keletről, egy csillag vezérel. Én Gáspár vagyok. Kicsi gyermek, királynak születtél, királyok királya, örökre te lettél. Én menjél vagyok. Távod elégedsz, hogy szülünk ajándékát, anyag, és te milyen jó életű mérhet. Köszönjük ezt a látogatást, ezért csodája itt mangyar lett. A jászol körül boldogan, oldalba leborulnak, s újjongó szóval mondanak, dicséretet az Úrnak. Dicsőség, megvan az Istennek, dicsőség, megvan az Istennek, az angyali seregek, míg a minyének elek, nem is tudom, ki az ördög. Na hát ilyen nincs, hát már Szentesten is jutta az embernek. Bocsásson meg, uram, de fényt láttam, és gondoltam, ha megkérhetnék, ha tudnának szállást adni. De hát hogy jut erre a gondolatra ember? Attól félek eltévesztette az ajtót. Ez nem hotel vagy fogadó, hanem magállakás. Érti? Menjen! Ők voltak azok, mert nem engedtük be őket a nyar, be kellett volna engedni őket. Ne csinálj cirkusz! Mit tudott te, miféle emberek voltak? Hajléktalanok, csavargók, talán még bűnözők is. Egyébként is kinek jut eszébe így bekérezkedni egy idegen otthonba. Ó, a kalács, te jó ég a kalács! Jó estét kívánok! Ha tudnának szállást adni, ha csak pár arra is. Hogy kicsiknek hiányos segény, visz már lépni sem tud. De nem lehet, hogy ő tudod, amit a papu mesélt a Szenteste történetéből. Ó, hát ez igazán sajnálom, de hát igazán nem tudom. Engedd be őket, papi, engedd be őket.
és mindenki másnak szép ünnepeket. Egy év megint elmúlt, s már itt van egy út, de gondolj a földre, hol háború túl, és szóljon egy évek az ünnepekét, és szóljon egy évek a gyermekekét. A puha hóban, csillagokban, az ünnepi foszlós kalácson, láthatatlanul ott a jel, hogy itt van újra a karácson. Mint szomjazónak a pohár víz, úgy kell mindig egy kis melegség, hisz arra született az ember, hogy szeressen és szeressék. Ó, emberek, gondoltok ma rá, s gondoltok rá holnap, és minden áldott napján, e múló életnek, s legyen a betlehemi énekből öröm, a karácsonyi áramból valóság, és békesség van az embereknek. Borulj a földre, téli álom. Ölelj át minden gyermeket, és mindenütt a nagyvilágon örüljenek az emberek. Harangok tiszta, zengő hangja kísérjen minden éneket. Csituljon el a szíved harangja, s vágyuk a legszebb ünnepet.